Na, hogy lépett ki ebből? Jó, elkezdődik a felvétel. Sziasztok! Sziasztok, én Ákos vagyok. Ebben a videóban mutatok egy teardown logot, vagy hát mit tudom én, itt sandbox van, és meg fogom nektek mutatni, akkor ezt hol lőjem? Ezzel is lehet. Ezzel megigeszteni lehet, de ezzel pontosabb lehet. Jó, oké. Annyit kell tennetek, hogy belementek. Ja. Ezt itt megfogjátok. Felemelitek és repültök. Ezt itt? Szóval ennyi. Most meg fogok venni. És most nem az ember repül, hanem ez egy ilyen lag, és most meg fogok venni. Nem, nincs vagy nincs. Jó, akkor ennyi lett volna. Megmutatom a másik változatát. Pont itt van valahol. Egy kis festőt meg kell csinálni. Szépen. Ott a másik változat. Oda megyek a kocsimmal. Ez nem az én kocsim, nem baj. De megyek vele, és meglátjuk még. Nem mutatom ezzel is, de másikkal sokkal könnyebb egyébként. Amúgy másikkal könnyebb. Jó, picit kijebb állok, mert könnyebben. Kiszállok, ezt sötéval lőjétek le, akkor itt, igen. Jó, ezt is így lelőjétek, belementek szépen, és repültek. Ez nem repülés, hanem csúszás. Jó, ez nem repül, de sprintel. És elég gyors azért, sokkal gyorsabb, mint egy autó. És ezt irányítani is lehet. Jó, lehet vele zúzni is. Na, gyere. Ahogy láthattátok, csak úgy mehetünk vele ilyen gyorsan. Csak úgy mehetünk vele ilyen nagyon gyorsan, hogyha bennem maradunk. A legszebb ezt videóban láttad. Mikor értél? Csak úgy gondoltam, hogy mi van, hogyha belemegyünk. Azt kipróbáltam, aztán Nem tudom, hogy ilyet csinálta még valaki. A videóstól ez deszkával. Mert deszkával nem tudom, hogy ezzel a sínten. Lehet, de ezzel repülni is jó csinál. Na, ezzel lehet versenyezni. Jó. Oké. Ja, amúgy itt van a Lex. Itt van ez a cumó. És ennyi lett volna ez a videó. Csak ezt a két dolgot meg szerettem volna mutatni. Ja, és ezt a deszkásat ezen a pályán csinálták? Nem, most még. Jó. Mi? Ez kemény volt. Na, akkor... Egyébként nem hallják, hogy itt van a... Egyébként ez a második legnagyobb Itt a mikrofon, Alex. A második legnagyobb robbanószer ez volt a játék. Jó. Hát, ha szeretnétek még ilyen teardownos érdekességeket látni, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Én Ákos voltam, és itt van Alex is egyébként. Jó, mert tudjátok, ide beszélj, ha akarsz. Mondjuk hát kinek nem tűnt fel, hogy itt van. Gondolom, mindenkinek feltűnt. Jó, sziasztok! Leállítom akkor. Megosztás, leállítás és mentés. Sziasztok! Köszönjél te is! Sziasztok!